Hát hölgyeim és uraim, van szerencsém fölkonferálni a következő számot, amit a mellettem álló hölgyemény jobbról, ő írt, és a tavaly megjelent CD-nk címadó dala, ez pedig a régóta szólt már bennünk ez a dal. Igazából ez egy közös szerzemény. Igen, megvan a története. És ezt szeretném most előadni, és egyben hozzátenni, hogy igen, van egy CD-nk, amin ez a saját szám, és némelyik, amiket most hallottak, számok megtalálhatók, tehát egy válogatás tulajdonképpen azokból a slágerekből, amit az elmúlt 9 évben énekeltünk. Ha a műsorunk tetszett, és szeretnék otthon is esetleg meghallgatni, akkor ezt tőlünk nagyon jutányos áron meg lehet vásárolni, de először szóljon a dal. So